A feladat második felére koncentrálva most egy olyan verziót dolgozok ki, amiben a lehető legegyszerűbb felvételezést alkalmazom. Tehát egy első fővonalával veszem fel a síkot, és P pontjával a P pont nem illeszkedik majd az első fővonalra. Legyen ez egy dőlt sík. Tehát P pont és első fővonal definiálja a síkot. P pont nem illeszkedik az első fővonalra, és ezen a síkon olyan rombuszt fogok rajzolni, melynek középpontja a P pont, beírható köre 30 mm sugarú, és a rombusz oldalai második fővonalak és második esésvonalak lesznek. Tehát csak a legszükségesebb elemeket fogom fölvenni, hogy áttekinthető maradjon a szerkesztés. Természetesen a házi feladatban majd a önöknek a felvett síkon az összes vonalat, összes nevezetes egyenest meg kell rajzolni, és utána kell megrajzolni a rombuszt. Tehát a rendezési irányt vettem föl legelőször, vagy adom meg legelőször, a P pont két képét megrajzolva. És egy első fővonalat kell rajzolni, aminek az elölnézete képsíktengely irányú, legyen itt az elölnézet. A felülnézet pedig ránk van bízva, arra persze ügyelni kell, hogy egy dőlt síkot rajzoljunk, PF1, PF1 a betűzés sorrendje, legyen talán így. Első fővonal, első képe. Ebben a síkot fölvettük. A síkra rá kell illeszteni még a folytatás érdekében azokat az egyeneseket, amik a rombusz rajzolásához kellenek, tehát kell második fővonalat illeszteni a síkra, hogy ismerjük ennek az irányát, és kell második esésvonalat is rajzolni. A második fővonal első képe képsíktengely irányú, P ponton keresztül menően rajzolom meg. Így. Második fővonal első képe. Illesztem az egyenest a síkra, tehát megkeresem az F1 egyenessel alkotott metszéspontját. Legyen ez az A pont, és ezt az A pontot rendezem az F1 egyenes elölnézetére. Megkaptam az A pont második képét, és a P, valamint az A pont második képén keresztül meg lehet rajzolni a sík második fővonalának második képét. A szerkesztéshez szükség van második esésvonalra is, a második esésvonal második képe merőleges a második fővonal második képére. E2 két vessző. És a felülnézetet az F1 egyenessel alkotott metszéspont segítségével lehet megrajzolni. Legyen ez a B pont.
P és B ponton keresztül a felülnézetben is megrajzolhatjuk a második esésvonal első képét. Ismerjük a kiinduló adatokat, most tehát ezen a síkon, ami nagyjából valahogy így áll a térben, kell rajzolni egy rombuszt, tehát el kell végezni ezt a korábban vázolt szerkesztést. De a szerkesztést nem tudjuk a felülnézeten, nem tudjuk az elölnézeten elvégezni, mert mindkét vetület torzult képet mutat a síkról. Akkor tudnánk méreteivel adott szerkesztést végezni a síkon, ha a síkról valódi nagyságú képet látnánk, és egy sík akkor látszik egy képsíkon valódi nagyságban, hogyha a sík és valamely képsík párhuzamosak. Tehát az a képsík, amin a valódi nagyságú kép előáll. Tehát egy megoldás lehetne, hogy egy olyan képsíkot állítunk be a rendszerbe, ami párhuzamos ebből az ábrázolt síkkal, csak hogy ez viszonylag bonyolult megoldás lenne, hiszen úgy tudunk új képsíkot bevezetni, ha az új képsík valamelyik meglevő képsíkra merőleges. Tehát először kéne csinálnunk egy olyan képsíkot, amely például az első képsíkra merőleges, ennek a új képsíknak, ennek a negyedik képsíknak pontban kéne mutatnia az első fővonalat, és ezzel élben mutatná az ábrázolt síkot, majd erre az negyedik képsíkra merőlegesen tudnánk beállítani az ötödik képsíkot, ami már párhuzamos lehetne az ábrázolt síkkal, és így valódi nagyságban mutatná az ábrázolt síkot. Ez kétszeri képsík transformációt igényel, ami hosszadalmas, sok munkát jelent, valamint az egyes szerkesztési lépéseknek a szerkesztési pontatlanságai, ahogy egymásra rakódnak, ez a szerkesztés pontosságát is nagyon lerontaná, tehát ez a módszer ez nem célszerű. Kövessünk inkább egy olyan gondolatmenetet, hogy ne a változatlan helyzetben hagyott síkhoz igazítsunk hozzá egy új képsíkot, hanem mozdítsuk el a síkot úgy, hogy legyen párhuzamos egy meglevő képsíkkal, például az első képsíkkal. Tehát forgatással oldjuk meg a feladatot. Forgassuk el egy alkalmas tengely körül a síkot úgy, hogy legyen az első képsíkkal párhuzamos, és akkor az első képsíkon el tudjuk majd végezni a szerkesztést, a rombusz szerkesztését. Mi kell a forgatáshoz? Az ajtó példáját szoktam felhozni, ilyenkor a forgatáshoz kell egy zsanér, vagyis kell egy forgástengely, kell egy egyenes a síkon, de nem lehet akármilyen egyenes ez a sík, akármilyen egyenes az a forgástengely, ennek a forgástengelynek, a síkunk kiválasztott egyenesének már eleve párhuzamosnak kell lenni a célul kijelölt képsíkkal, az első képsíkkal, mert csak ekkor lesz olyan helyzete a síknak, hogy a forgatás közben párhuzamos legyen valamikor az első képsíkkal. Tehát az első fővonal lesz a forgástengely. Az első fővonal pontjai azok a helyükön maradnak a forgatás közben, tehát se az A pont, se a B pont, se az első fővonal bármelyik pontja nem fog a forgatás közben elmozdulni. A forgatáshoz kell egy kilincs. Egy pont, aminél fogva a síkot forgatjuk, aminek a pályáját a forgatás közben követjük. Hát nem jó az A pont, nem jó a B pont, hiszen helyben maradó pontok, de a P pont kiválóan megfelel. Tehát a forgatást úgy fogjuk végrehajtani, hogy a P pont pályáját fogjuk követni a forgatás közben. Hogyan mozdul el a forgatás közben a P pont? A forgástengely vízszintes, az első képsíkkal párhuzamos. A P pont körpályán mozog. És ez a körpálya egy olyan síkban fekszik, mely a forgástengelyre merőleges. Viszont ebből az következik, hogy akkor ez a forgáspálya sík, ez élben látszik felülről nézve, és ráadásul ez az élben látszó kép merőleges a forgástengelyre.
Tehát a P pont pályáját felülnézetben meg tudjuk rajzolni, mert bár a térben körpályán mozog, de felülről nézve ez a körpálya éppen egyenessé torzul, ami egyenes a forgástengelyre merőleges. Ezáltal mintegy mozgásba hoztuk a síkot. Látjuk a P pontot, ahogy vándorol ezen a pályán, meg kéne állítani a P pontot abban a pillanatban, azon a helyen a pályáján, amikor éppen annyira mozdult el, hogy a sík az első képsíkkal párhuzamos helyzetbe került. Mert ebben a helyzetben fogjuk a sík minden elemét valódi nagyságban látni. Mit lehet használni? Hogy lehetne kitalálni, hogy hol van a P pont akkor, mikor a sík elfordult az első képsíkkal párhuzamos helyzetbe? Ha például meg tudnánk mondani, hogy milyen messze van a P pont a forgástengelytől a térben, nem vetületben, hanem a térben, akkor ez a méret valódi nagyságban látszana a forgatás elvégzése után. Előre elnézést kérek, egy elég idétlen példát szoktam ilyenkor felhozni, hogy kiderítsük a P pont és a forgástengely távolságát. Képzeljük el, hogy a P pontban, ami ugye valahol itt van a térben, az első fővonal mögött, és tőle egy kicsivel följebb, ül egy pók. És ez a pók el szeretne jutni ehhez az egyeneshez, ami itt az asztallapon az első képsíkban fekszik. Hogyan jut el a pók az egyeneshez? Hát nem légy, tehát nem tud egyenes vonalban elrepülni az egyeneshez, hanem először leereszkedik egy pókfonálon, ekkor még felülnézetben ugyanott látszana, mint ahol eredetileg látszott. Majd utána szépen már a vízszintes síkon a lehető legrövidebb úton elballag az egyeneshez. Tehát a pók két elmozdulást végez, egy függőleges irányú elmozdulást és egy vízszintes irányú elmozdulást. Ez a két elmozdulás egymásra merőleges. Függőlegesen, hogy mennyit mozdult a pók az első képsíkra merőleges irányban, ezt pontosan le tudjuk mérni torzulatlanul valódi nagyságban, itt elölnézetben. Azt, hogy mennyit mozdult a pók a vízszintes síkon, azt pedig felülnézetben látjuk valódi nagyságban. És ezt a két méretet tudjuk kombinálni, ennek a két elmozdulásnak a vektori eredőjét teszi meg a pók a térben. Tehát egy segédábrát rajzolok valahol a rajzlapnak egy alkalmas üres helyén. Akár ez a segédábra egyébként lehetne itt is a rajzon belül, hiszen derékszöget ott is találunk. Jó. És ennek a derékszögnek az egyik szárára fölmérjük a pók elmozdulásának függőleges értékét, amit az elölnézeten tudunk lemérni. Azért használjunk geometriai fogalmakat, tehát ez a távolság, amit ide másoltam, ez a P pont második képének és a forgástengely, tehát az F1 egyenes második képének távolsága. A másik elmozdulás vízszintes volt, tehát ezt a felülnézeten tudjuk lemérni, valódi nagyságban. Tehát ide másoltam a P pont első képének és az F1 egyenes, a forgástengely első képének a távolságát. És ennek a két elmozdulásnak a vektori eredője mutatja meg, hogy a térben mekkorát mozdult a pók, mekkora a távolság a P pont és az F1 egyenes között, tehát ez a P pont és az F1 egyenes távolsága már nem vetületben, hanem a térben mérve.
És minden hosszúság, tehát ez a hosszúság is valódi nagyságban fog látszani a leforgatás után. Rendben. Tehát a P pont a forgás tengelytől ilyen messze van, mint amit a körzővel lemértem. Ide fog kerülni a P pont a forgatás befejeztével. Nem csak ez az egyetlen módszer, amit követhetünk. Nézzünk egy másik módszert. Tehát képzeljük el, hogy nem találtuk ki, hogy hova került a P pont. Azt mondtuk, hogy a forgatás után minden hosszúság valódi nagyságban fog látszani a síkunkon, amit találhatunk. És már van olyan hosszúság, nem is egy, aminek tudjuk a valódi nagyságát. Például tudjuk az AB szakasz hosszát torzulatlanul, hiszen az AB szakasz párhuzamos a felülnézet síkjával, ezt mutatja az elölnézet. Ekkora az AB szakasz a térben. Ezt az adatot sajnos nem tudjuk használni, mert az AB szakasz nem változtatja a helyét a forgatás közben. De a második fővonal, az AP szakasz, az pedig elölnézetben látszik valódi nagyságban, hiszen az AP szakasz a térben a kettes képsíkkal párhuzamosan helyezkedik el. Tehát lemérhetjük elölnézetben, hogy mekkora az AP szakasz tényleges térben mérhető hossza. Ekkora. És mint minden hosszúság, ez a méret is valódi nagyságban fog megjelenni a forgatás befejeztével. Az AP szakasz egyik vége az A pont. Ez a pont helyben maradó pont, hiszen rajta van a forgás tengelye. A másik vége ennek az AP szakasznak a P pont, azt lemértük, hogy milyen messze van, és tudjuk még, hogy a P pont a forgás tengelyre merőlegesen látszott elmozdulni. Ezeknek az információknak a kombinálásával megkapjuk ugyanazt a helyet, amit már előbb kiterítettünk, hogy hova kerül a P pont a forgatás befejeztével, hol van a P pont akkor, mikor a sík valódi nagyságú helyzetbe, valódi nagyságban látszó helyzetbe fordult. Tehát ehhez ezt a második fővonalat rajzoltuk meg, ez lesz itt a forgatottja. És még egy módszert lehet találni, mert nem csak egyenes szakaszok hosszát lehet valódi nagyságban lemérni majd a forgatás után, hanem szögeket is. Tehát minden szög is valódi nagyságban fog látszani a síkon. És van olyan szög ezen a síkon, aminek tudjuk a számszerű értékét, mégpedig a második fővonal és a második esésvonal által bezárt szög, hiszen ezek definíció szerint éppen merőlegesek egymásra. Ezt a merőlegességet kéne reprodukálni. Tehát úgy megrajzolni az AP, úgy kijelölni a P pontot az elmozdulási pályán, hogy abba a pontba az helyben maradó A pontból, meg a helyben maradó B pontból egyeneseket rajzolva derékszöget kapjunk. Hogy tudjuk ezt a szerkesztést megoldani? Egy Thales-kört kell rajzolnunk. A Thales-kört, ha megrajzoljuk az AB szakaszra, mint átmérőre, akkor ugye a Thales-kör az azon pontoknak a helye, melyek az A-ból és a B-ből derékszögben látszanak. Rajzoljuk meg ezt a Thales-kört. Először a kör középpontját kell megkeresni, ami az AB szakasz, mint átmérő felezőpontjában van. Tanultuk már talán általános iskolában is, hogy hogyan kell egy szakaszt megfelezni, úgy, hogy a körzőnket kinyitjuk jóval nagyobbra, mint a szakasznak a félhossza, és az egyik végpontból is körzőzünk egyik irányba, másik pontból is körzőzünk egyik irányba, másik irányba, és a meccéspontokat összekötve megkapjuk a szakasz felezőpontját. A gépész módszer némileg egyszerűbb ennél, vagy talán gyorsabb. Megpróbálom eltalálni, hogy mekkora a fele ennek a szakasznak. Mondjuk, próbáljuk ki, hogy eltalálom-e. Egyik végpontból körzőzök, és a másik végpontból körzőzök, hát nem találtam el.
De most már pontosíthatom a tippemet, és másodikra már egész pontosan el lehet találni a felét a szakasznak, vagy ha mégse találtuk el hajszálpontosan, akkor is ezt a nagyon picike kis szakaszt már szemre igen pontosan meg lehet felezni, a vonalvastagságon belül lesz a hiba, amit esetleg elkövetünk. És így megrajzoljuk ezt a Thales-kört, és a Thales-kör megadja a P-pont elmozdulási pályáján azt a helyet, ahol a P-pont van akkor, mikor az A-ból és a B-ből oda rajzolt vonalak éppen derékszögben metszik egymást. Az F2 egyenes forgatottját megrajzoltam, tehát most már kiderítettem, hogy hol van a P-pont a forgatás után, ez a P-pont forgatottja, nem képsíktranszformációval jött létre, tehát ezért zárójellel jelölöm. A második fővonal ugye az A ponton megy keresztül, ami helyben marad, illetve a P ponton, amit most találtunk meg leforgatás után, és megrajzolhatom a második esésvonal forgatottját, hiszen a helyben maradó B ponton megy keresztül, illetve a már leforgatott P ponton keresztül. És itt van a derékszög, amit a Thales-kör segítségével reprodukáltunk, ellenőrizzük le, hogy mennyire pontos a szerkesztésünk. Eddig egész jó. Ismerjük a síkot leforgatott helyzetében, hiszen van egy egyenese, ami nem mozdult el, és tudjuk egy pontját, amely nincs rajta ezen az egyenesen, hogy hova kerül. Tehát megrajzoltuk a síkot leforgatott helyzetében. Azt még megjegyzem, hogy ezt a forgatást ebben az irányban is el lehetett volna végezni, 90 foknál nagyobb szögben forgatva a síkot, illetve ebben az irányban is meg lehetett volna csinálni. A Thales-kör itt is adott volna egy megoldást a P-pont helyzetére vonatkozóan. Ebben a második esetben kisebb helyet foglalna a szerkesztésünk, viszont kevésbé lenne áttekinthető, tehát én ezt a helyzetet javaslom fölvenni. Előállítottuk a leforgatott síkot, illetve a leforgatással előállítottuk a sík valódi nagyságú képét, tehát most már tudunk rajta méreteivel adott szerkesztést végezni, síkmértani szerkesztést végezni, hiszen nem lesznek torzulások, tehát elvégzem ezt a szerkesztést, amit korábban vázoltunk, esetleg ki is emelem, hogy melyek azok az egyenesek, amelyekkel párhuzamos lesz majd a rajzolandó rombusz két oldala. Tehát ezek az egyenesek a második fővonal, illetve a második esésvonal. És rájöhetünk, hogy mivel ez a két egyenes egymásra merőleges, ezért az idom, amit rajzolni fogunk, nem csak rombusz, hanem most ebben a speciális esetben, ebben a felvételezésben, ebben a feladatverzióban négyzet is, hiszen a rombusz oldalai egymásra merőlegesek lesznek, mert egymásra merőleges egyenesekkel párhuzamosak. Még akkor kiemelem a négyzet oldalainak irányát felülnézetben is, és elölnézetben is. Csak hogy emlékeztessünk, hogy ezekkel az irányokkal párhuzamos egyeneseket kell majd rajzolnunk a négyzet oldalaiként. Rendben, kinyitottam a körzőt 30 mm-re, tehát meg tudom rajzolni most már tudjuk, hogy négyzet ebben az esetben beírható körét. És szerencsére egy kicsit könnyebb dolgunk van, mint a rombusz általános változatának szerkesztésekor, mert nem kell külön megkeresni az érintési pontokat, hiszen itt ezek a merőlegességek eleve adottak. Az egyes érintési pontokat a második fővonal, illetve a második esésvonal és a beírható kör meccéspontjaiban találjuk. És ezekbe a pontokba kell eltolni
a második esésvonalat párhuzamosan így kapjuk meg két oldalát ennek a négyzetnek, illetve a második esésvonal, a második fővonal volt az előbb, remélem jól mondtam, most a második esésvonallal párhuzamosan rajzolok egyeneseket. És így előállítottam a négyzetnek a képét, 30 mm-re vannak az oldalai a P ponttól, és két oldala a második fővonallal párhuzamos, másik két oldala a második esésvonallal párhuzamos, de a szerkesztés még nincs kész, mert ezt a négyzetet mi most az elforgatott síkon rajzoltuk meg, most a síkot vissza kell forgatni az eredeti állásába, a rárajzolt négyzettel együtt. A visszafele forgatás során semmi más nem fog történni, mint az idefele forgatás során. A P pont elmozdul ezen a forgástengerre látszólag merőleges pályán, és minden további pont is a forgástengerre merőlegesen látszik majd elmozdulni a forgatás közben. Azok a vonalak, azok a pontok, amelyek a forgástengelyen vannak, mint az A pont, a B pont, vagy bármely pont a forgástengelyen fog maradni változatlan helyzetben a forgatás közben. És persze meg fog maradni az egyenesek közötti párhuzamosság, hiszen a Mons-féle ábrázolás párhuzamosságtartó, meg fog maradni az egyes szakaszoknak a felosztási aránya, tehát ilyesmi információkat tudunk kihasználni. Természetesen a rendezettség megmarad az elölnézet és a felülnézet között. Tehát ezeket a tulajdonságokat felhasználva tudjuk megrajzolni a négyzetünk felülnézetét, majd az elölnézetét. Például hosszabbítsuk meg ezt az oldalt. Ezt az oldalt ugye úgy szerkesztettük, hogy a második fővonallal rajzoltunk párhuzamost, és ez az oldal párhuzamos lesz majd a visszaforgatás, elnézést, ezt az oldalt akartam meghosszabbítani, bocsánat. Tehát hosszabbítsuk meg ezt az oldalát a rombusznak, amit a második fővonallal párhuzamosan rajzoltunk. A sík visszaforgatása után ezek között, az egyenesek között meg fog maradni a párhuzamosság, tehát olyan irányú lesz a rombusznak ez az oldala felülnézetben, mint az eredeti F2 egyenes. És ennek az egyenesnek van egy helyben maradó pontja, ami a forgatás közben nem változtatja meg a helyzetét. Ezt a helyben maradó pontot jelöljük mondjuk H-val, mint helyben maradó H1 pont lesz. Tehát akkor ezt a rombusz oldalt, ezt a négyzet oldalt úgy tudom megrajzolni felülnézetben, visszaforgatás után, hogy ismerem a H1 pontját, és ismerem az irányát. Ezt az egyenest elölnézetben is meg tudjuk rajzolni, hiszen a H1 pontot rendezhetem az F1 egyenes elölnézetére. H1 pontot. Itt a második képe. És a H1 ponton olyan egyenesét kell megrajzolni a síknak, ami a második fővonallal párhuzamos. Ezt megcsinálhatjuk ebben az egyenessel is, amit a második esésvonallal rajzoltunk párhuzamosan, és ennek a négyzet oldalnak akkor a meghosszabbításának lesz egy helyben maradó pontja, H2, és ismerjük, hogy milyen irányú a második esésvonal felülnézetben, az eredeti helyzetében a síknak, ebben párhuzamos lesz a négyzet oldal képe.
egy sarka már kirajzolódik a rombusznak, ez a sarok megvan, hogy hol látszik felülnézetben. És egy pillantással ellenőrizhetjük a rajzunkat, ennek a saroknak a forgástengelyre merőlegesen kell látszania, elmozdulni. Úgy tűnik, hogy stimmel. Rendben, még ezt a négyzetoldalt meg kell rajzolni elölnézetben. A H2 pontot rendezem az F1 egyenes elölnézetére. Így. És ezen a H2 ponton keresztül olyan egyenesen megy a síknak, ami a második esésvonallal párhuzamos. Ez a sarok, amit az előbb mutattam, itt is megjelent. Ha pontos a szerkesztésünk, akkor ennek a saroknak az elölnézet és a felülnézet között rendezett viszonyban kell lennie. Úgy is tűnik, hogy megvalósul ez a tulajdonság, tehát pontosnak tekinthető a szerkesztés. A folytatásban a maradék két oldalt ugyanezekkel a módszerekkel visszaállíthatjuk. Időnként gond szokott lenni vele, hogy ezek a helyben maradó pontok, ha meghosszabbítjuk az egyeneseket, nagyon messze kerülnek, esetleg leesnek a rajzlapról. De tudunk egy trükköt alkalmazni, hogy megrajzolhatjuk ennek a rombusznak például egy átlóját. Azt az átlót, ami ezen a már visszaállított sarkon keresztül megy. Négyzetről beszélünk persze. Így. Ez az átló átmegy két szemben fekvő sarkon, és tudjuk, hogy egy rombusznak, illetve egy négyzetnek az átlói azok a beírható kör középpontjában metsződnek, tehát ez az átló átmegy a P ponton, a beírható kör középpontján, és az átlók felezik egymást, tehát a P pont az ennek az átlónak a felezéspontja. Akkor ezt az átlót meg tudjuk rajzolni felülnézetben, hiszen ismerek egy sarkot, amit már visszaállítottunk, és a P pontot. És ez a P pont az átló felezéspontja, tehát az már ismert sarkot tükrözni kell az átlón a P pontra. És így megkapjuk a szemben fekvő sarkot. És ezen a sarkon keresztül egy olyan egyenese megy a síknak, ami a második fővonallal párhuzamos, meg egy olyan egyenese megy a síknak, ami a második esésvonallal párhuzamos. Tehát így kiegészíthetjük a négyzet felülnézetét. A négyzet felülnézete elkészült. Ugyanígy az átlót felhasználhatjuk az elölnézet befejezésére. A már ismert sarkon keresztül és a P ponton keresztül megrajzolhatjuk a négyzetünk átlóját. Persze az akkor is működhetne, ha nem négyzetről, hanem rombuszról lenne szó. Így. És tudva, hogy a P pont a felezőpontja ennek az átlónak, lemérve az átló félhosszát, a P pont túloldalára rámérve még egyszer az átlóra, megkapjuk a túlsó sarkot, ahova el kell tolnunk a második fővonalat. Hát egy kicsit összelóg az ábra a segédábrával, amit a P pont és a forgástengely távolságának meghatározására használtunk, de ez nem probléma.
ugye ábrázoló geometriában nem tudjuk könnyen megjósolni előre, hogy mi lesz a végső helyfoglalása a rajzunknak. Tehát ez egy teljesen bocsánatos hiba, nem számít hibának. És a szerkesztésünk ezzel el is készült, kihúzom az eredményt vastag folytonos vonallal, hogy jól látható legyen. Itt van a négyzetünk elölnézete, mivel a derékszögek megmaradtak és a párhuzamosságok megmaradtak, ezért a téglalappá torzult. Itt van a négyzetünk felülnézete, ahol csak a párhuzamosságok maradtak meg a négyzet tulajdonságai közül, tehát akkor ez egy paralelogramma lesz. És kihúzom a leforgatott ábrán a négyzet valódi nagyságú képét. Így. Ezzel a feladatot befejeztük. Beszéljünk egy pár szót arról, hogy hogyan tudjuk ellenőrizni a feladatunkat, hogy jó-e, amit csináltunk, és hogy fogom én ellenőrizni az önök feladatát. Ugye, amit már említettem, minden pontnak a forgatás közben a forgás tengelyre merőlegesen kell látszania elmozdulni. Tehát például itt kis pontatlanság van, de talán vonalvastagságon belüli, tehát itt ezt az elmozdulást láthatjuk. Vagy bármilyen pontot kiszemelek, például ezt a metszés pontot itt a négyzetoldal és a második esésvonal között, vagy ezt a sarokpontot, amit már említettem. Tetszőleges pontot, ha kijelölök a felülnézeten és a forgatott ábrán, akkor ott a forgástengelyre merőleges elmozdulást kell tapasztalnunk. Ha egyenes párokat keresünk, minden egyenesnek megvan a párja, minden egyenesnek a leforgatott ábrán megvan a párja a felülnézeten, és viszont ezeknek az egyenes pároknak az első fővonalon kell találkozniuk, hiszen ott lesz a helyben maradó pontjuk. Nem csak a négyzetoldalakra vonatkozik ez az összefüggés, hanem az átlókra is. Ezt az átlót is, ha megpróbálnánk megrajzolni, hát ezek valahol itt nagyon messze az első fővonalon találkoznának. Természetesen meg kell valósulnia a rendezettségnek az elölnézet és a felülnézet között. Tehát ott is már van egy kis pontatlanságom. Itt a túl vastag vonalakat használok a szerkesztés, hogy jól látható legyen, és emiatt aztán ez a pontatlanságot növeli. De a rendezettségnek meg kell valósulnia. A helyben maradó pontokra is vonatkozhat a rendezettség, mint például ez a H1, H2 pont, amiket ugye felhasználtunk. Aztán az illeszkedések, tehát az átlók metszés pontjában van a P pont, és az átlók metszés pontjában kell lennie a P pont képének felülnézetben is, és elölnézetben is. És a P pont felező pontja az átlónak, tehát a Monge leképezés aránytartó mi voltának is meg kell valósulnia. Itt is a P pont az átló felezés pontjában van, és itt is az elölnézeten is az átló felezés pontjában van a P pont. Ezeket az információkat, némelyiket kihasználtuk a szerkesztés közben, másokat ellenőrzésre használunk föl. Okosan, kreatívan kell válogatni a különféle tulajdonságok között, hogy az optimálisat ki tudjuk választani a saját feladat variánsunkra.
Még annyit szeretnék elmondani, elnézést, hogy a valódi nagyságú kép a lehető legnagyobb a négyzet képei közül, hiszen a Monge rendszerben csak rövidülés képzelhető el, vagy pedig valódi a szakaszok képére vonatkozóan. Tehát a legnagyobb a valódi nagyságú kép, egyszerűen fogalmazva a felülnézetnek, a négyzet felülnézetének bele kell férnie a valódi nagyságú képbe, a forgatott ábrán, és a négyzet elölnézetének is be kell férnie a valódi nagyságú képbe. Persze az első fővonal irányú méretek azok torzulatlanok, tehát ezek valódi nagyságban maradtak, a legerősebben pedig az első esésvonal irányú méretek torzulnak a felülnézetben, hiszen ez a legmeredekebb szögű egyenes a síkon. Hasonlóképpen az elölnézeten pedig a második fővonalak irányában maradnak torzulatlanok a hosszúsági méretek, és a második esésvonal irányában torzul, nyomódik össze legjobban a négyzet. Ezeket az összefüggéseket kell ellenőrizni. A következő videóban még egy szerkesztést mutatok erre a feladatra illusztrációképpen.